A rézkorban az emberek mezőgazdasági technikái valóban forradalmi változásokon mentek keresztül. Ekkor már nem csupán a vadászat és gyűjtögetés volt a fő megélhetési forma, hanem a tudatosan művelt földek és a mezőgazdasági termelés is egyre nagyobb szerepet kapott. Az emberek felfedezték, hogy a talaj megművelése, a vetésforgó alkalmazása és a különböző növényfajták kombinálása drámaian megnövelheti a terméshozamot. Képzeljük el, hogy a rézkor emberei már tudták, hogyan kell a földet megművelni, hogy az ne csak a szükségleteiket elégítse ki, hanem bőséges termést is hozzon. A különböző növények, mint a búza, árpa és hüvelyesek, nem csak táplálékot adtak, hanem a talaj tápanyagtartalmát is javították. A vetésforgó bevezetésével a földek pihenhettek, így fenntartva a termékenységüket. Ezen kívül a rézkor emberei már alkalmaztak öntözési technikákat is. Az öntözés lehetővé tette, hogy a szárazabb területeken is sikeresen termeljenek, így a termés mennyisége és minősége is javult. A víz irányítása nem csak a mezőgazdaságot, hanem az egész közösséget átalakította. Az emberek egyre inkább letelepedtek, falvakat alapítottak, és a közösségi élet virágzásnak indult. A rézkor mezőgazdasági innovációi nem csak a termelést növelték, hanem a társadalmi struktúrákat is átalakították. A bőséges termés lehetővé tette, hogy az emberek több időt szenteljenek a kézművességnek, a kereskedelemnek és a kultúráknak. A közösségek közötti kereskedelem fellendült, és a különböző népek közötti kapcsolatok is erősödtek. Ezek a fejlesztések nem csak a mezőgazdaságra, hanem az egész civilizáció fejlődésére hatással voltak. A rézkor emberei tehát nem csupán a földművelés mesterei voltak, hanem a társadalmi és gazdasági rendszerek úttörői is. Az ő tudásuk és innovációik alapjaiban formálták meg a jövő mezőgazdaságát, és hozzájárultak a civilizációk fejlődéséhez.